Motul, a kenőanyagok szakértője 1853 óta. Egy SsangYong Grand Musso-t fogunk górcső alá venni Total Car erőmérő sorozatunk mai epizódjában. Érdekes egy autó, nyilván a klasszikus pick-up felépítés szerint készült, alvázas, alapvetően hátsó kerékhajtású, hozzákapcsolható az első hajtás, orrmotor, egy 4 hengeres dízelmotor van benne, és nagyjából azt tudja, amit ma a kategória társak többsége. Persze van az elején egy olyan logó, amit nem mindenki ismer, és esetleg vannak fenntartásai. De ma megnézzük, hogy ennek van-e alapja. Mióta hajtod? Hány kilométer van benne? Tesztautó? Hát ebbe 800 kilométer van, de egyébként olyan 10 000 kilométert raktam már SsangYong Musso-ba. Mit lehet erről tudni? Ritkán láttunk az utakon ilyen autót. Ez egy koreai gyártmány, belülről végtelenül kényelmes, full extrázott megoldás, a hűthető bőrüléstől kezdve a 360 fokos kamerán keresztül minden vackot beleraktak. Mi ennek az előnye? Mit emelnie ki ennek a konkrét autónak a többi pick-uphoz képest? A rakodhatóságot, ugye nagy platóval. A plató az talán a legnagyobb a kategóriájában, és a teljesítmény az bőven elég. Ha jól láttam, ez automataváltós? Igen, ez egy 6 sebességes automatával van. Aha. Mivel itt Pesten forogsz te is elég sokat, hogy lehet ezzel a városban közlekedni? Én mindig ekkora autókkal közlekedek, tehát nekem ez különösebben nem fáj, a parkolásnál kell néha így figyelni, hogy elférjünk, mert nem feltétlenül ekkora autóra méretezték a budapesti parkolóhelyeket és még garázsokat. Hogy érzed a teljesítményt? Vezettél már sok ilyen pick-upot, ha jól emlékszem, ez 180 lóerőt ígérnek. Megvan benne? Hozza azt, amit... Biztos. Nagyon jól elhúz bármit. Ugye én lakókocsit már vontattam vele, az olyan 1 tonna, 1,5 tonnák, azok vígan megvannak, nagyon jól gyorsul, így az autópályás kigyorsításoknál. Pedig van méret és tömeg Hát is van lehet méret, hozzá. tömeg, tehát ez egy 2 tonna fölötti autó. Akkor szerinted meg lesz, akkor én pedig éppen a 180-ra fogok tippelni, akkor te meg ugye a 180 fölé, és hát meglátjuk, hogy mit fog hozni ez az autó. Akkor nézzük a görgőket. A Car Vertical legújabb mintajelentésében a mai erőmérőben szereplővel azonos típusú, de 2018-ban gyártott SsangYong szerepel. Az autót Németországban használták, ott végeztek rajta karbantartásokat is, majd augusztusban súlyosan sérült egy balesetben. Az ezt bizonyító fotók alapján hihetőnek tűnik, hogy a dél-koreai pick-upot novemberben mindössze 4300 euróért, vagyis körülbelül 1,5 millió forintnak megfelelő összegért adták tovább roncsként. A szolgáltatás a használt autópiaci átverések megelőzésében segít az alvásszám alapján indított keresésekkel. A videó alatt található linkre kattintva a kedvezményes áron vehetett igénybe európai és amerikai piacról származott autók ellenőrzéséhez. Nagyon jó kis görbét kaptunk eredményül. A nyomaték az elég hamar felépül, és azt az automata váltónál ígért 420 Nm-t nagyon jól megközelíti, és egy kb. 1000-es tartományban meg is van ez a 400 fölötti nyomaték, majd pedig szépen esik le, ez nyilván egy alapvető turbó karakterisztika. A teljesítmény emelkedik egészen 3900-ig, 3880-ig, és nagyjából 4000-nél szakítottunk véget a mérésnek. Egy gyönyörű szép karakterisztika, mind a teljesítmény, mind pedig a nyomaték lényegében hozza a gyári értékeket, és a hozzátartozó fordulatszám is ugyanott van nagyjából, ahol a gyári. Hogy látod ezt, mit érezni ebből? Ebből? Hát nekem pont megfelel ez a teljesítmény és nyomaték, úgyhogy... Nincs nagy meglepetés, ugye? Nincs nagyon miről beszélni, hiszen hozta igen, azt, amit ígértek. Egy új autó, úgyhogy...
Körülbelül ezt azért el is várjuk tőle. Is ezt Van azért olyan gyártó, ahol nincs meg ez a dolog. Úgyhogy minden tudott, amit tud, mi pedig megismertünk egy gyönyörű autót. Köszönjük, hogy elhoztad. Hát szívesen. Az erőmérő következő epizódjában ezt a 3 hengeres EcoBoost motoros Fiestát fogjuk megmérni. Kapott egy enyhe tuningot, ha kíváncsi vagy, hogy mit tud ez a motor, akkor iratkozz fel a Totalcar YouTube csatornájára, és nyomd meg az értesítést ikont. Valamint, ha kíváncsi vagy, hogy a te autód mit tudhat, akkor jelentkezz a mérendő autók közé.